Hello, sziasztok! Üdvözöllek titeket az IPON YouTube csatornáján. Én Dredd vagyok, a Twitch-en streamelek. Általában gameplay tartalmak, illetve makettezéssel is szoktam foglalkozni, és főként a makettezés témakörében érkeztem az IPON-hoz, hiszen custom billentyűzet összerakását fogjuk bemutatni. A Glorious márkája elküldött egy gyönyörű pakkot az IPON-nak, hogy hát tegyük össze. ipon.hu. Már 20 éve veletek. Minden létező alkatrészt ki tudtok cserélni, pont ezáltal létrehozhattok saját magatoknak egy olyan billentyűzetet, ami teljes mértékben a saját ízléseteket tükrözi, nem lesz szinte sose ugyanolyan billentyűzet, éppen ezért az árcédula is emelkedik, úgyhogy ez nyilván a csillagos ég kategóriába sorolható, de ezért az árkategóriáért természetesen egyrészt kaptok egy remek minőséget, abszolút személyre szabva, és belevihettek egy kis szórakozást is, hiszen ti magatok építitek meg ezt a billentyűzetet. A Glorious 10 éve alakult az Egyesült Államokba, Dallasba, akik hát egy kisebb tőkével indultak neki, és inkább a minőségre mentek rá, mint a tömeggyártásra. És ez jól látszódik az előttünk lévő csomagban, ami tartalmaz egy fekete keretet, de természetesen ezt is lecserélhetjük, hiszen kaptunk hozzá egy kék keretet. Ugyanúgy a billentyűzetek a Rainforest színt kapták, úgyhogy most egy ilyen zöldes megoldással fogunk operálni, valamint kaptunk egy csodálatos narancssárga kábelt, amely hát egyedi coiled cable névre hallgat. Ezt nem tudom magyarra lefordítani. Narancssárga csavart kábelezés. Nagyon nehéz, ezt így, csavart kábelezés. Természetesen még a switch plate is kicserélhető, amely a gombok alatt van. A gyári fekete hangerő szabályozót, amit adnak a pakban, le fogjuk cserélni egy aranyszínűre. Természetesen csuklótámaszt is választhatok a billentyűzethez, ami jelen esetben fából készült. Most pedig megmutatom, hogy ez hogyan is épül össze, vágjunk is bele. De itt olyan gomb nincs. Mint azt láthatjátok, előttem már egy fehér billentyűzet van, és bizony zölddel kezdtük, de egy custom billentyűzetnél bele lehet futni abba a problémába, hogy nem megfelelő billentyűzet sort rendeltek. Ez most elő is fordult, úgyhogy kénytelenek voltunk lecserélni a zöldet fehérre, de ez nem is baj, a fehér a kék kerettel az én meglátásom szerint sokkal jobban is néz ki. Önmagában az egész billentyűzet súlya magas, nagyjából már 1-1,5 kg. Ez mindenképpen egy pozitív dolog egy billentyűzet esetében. Hangja nekem nagyon tetszik. Én egyre inkább a halkabb billentyűzetek irányába mozgok, de hallgassátok csak! Hát mi ez, ha nem zene a fülnek? A kényelmet lehet fokozni még egy gyönyörű fa csuklótámasszal. Az összeszerelés közben nyilván a kis csavarokkal el lehet bíbelődni, fontos odafigyelni, hogy tudjátok, hogy melyik csavar hova való. Teljesen szét lehet szedni a billentyűzetet, mindent ki lehet rajta cserélni. A switchek behelyezése abszolút könnyű, nyilván sok van belőle, de hamar lehet vele végezni. Abszolút személyre szabható a billentyűzet kiosztása a hozzájáró szoftverrel. Mindenképpen figyeljetek oda, hogy a megfelelő billentyűzet kiosztást rendelitek az alaphoz. Ezt a billentyűzetet azoknak ajánlom, akik abszolút szeretik testre szabni a saját billentyűzetüket, hogy egy egyedi
perifériát alkossanak. Nyilván egy ilyen minőségi anyagokból készült testre szabható billentyűzet egy magasabb árkategóriát képvisel, de akik megengedheti magának, az szerintem mindenképp válassza a Glorious billentyűzeteit. Nagyon köszönöm, hogy velünk tartottatok, iratkozzatok fel az iPon csatornájára, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! ipon.hu. Már 20 éve veletek!